Király, aki kurva gazdag. Angol király. Léptet Fakó Bentley lován. Hadd látok úgymond mennyit ér a Velsz és Budai tartomány. Velszit ugyan nem tudom, hogy mit jelent. Van-e ott folyó, medence és földje jó? Legelőink golfpályáin tűkövére. Használta a megöntözés. Használta a megöntözés a pártos fivért, és vajon nekem is dolgoznom kell a pénzemért? És a nép, a személyzet, az Isten adta nép, ha oly boldog-e rajta, mint ahogy én akarom, s mint a barom, aki te vagy, majd igába hajtom. Felség, héte, hogy ott felség. Héte a Bentleyben. Valóban koronád legszebb gyémántja vesz. Szerintem inkább, ha én leszek a feleséged. De közelem jó. Földet, folyót, legelni jót, hegyed, völgyed bennem lesz. S a nép, az Isten adta nép, oly boldog, de főleg én rajtad. Szív? Hogy volt? Igen. Kunyhói mind hallgatva, mint meg annyi puszta sír, ha lesz elég pénz, a szám se sír.